Gyertek és reszeljük meg Alasztró fogát együtt. Sajnos erre fél évente vagy évente szükség van. Énkor mindig úgy sajnálom szegényt, de olyan cuki, amikor be van bódítva. Szóval én alapvetően egyébként is rendszeresen bele szoktam nézni a lónak a szájába, hogy minden rendben van-e. És most ítéltem úgy, hogy ideje lesz hozzá egy állatorvost hívni, hogy tegyük rendbe a fogait. De hál' Istennek a doktor úr azt mondta, hogy egyébként semmi probléma nem volt a fogaival. Minimális korrigálásra volt szükség, úgyhogy igazából mindenki boldog volt, kivéve Alasztrót, bár ő be volt bódítva, szóval lehet sok mindenre nem is emlékszik. És itt pedig már Alasztró, hogy viszonylag józan állapotában várja a vacsoráját. Ha tetszett a videó, kövessetek be!